Sziasztok! A Hogyan állj fel, ha padlóra küldtek sorozat következő része, az első lépés. És folytatnám most, és az előzőt ott hagytam abba, hogy arról beszéltem, hogy amikor ilyen helyzetben vagyunk, akkor az életünknek azon a területén szinte képtelenek vagyunk gondolkodni, bármire, befogadni, bármit. Ebből csak és kizárólag mérhetetlen akaraterővel lehet felállni, és amíg szenvedünk, addig nem tudunk beengedni semmit sem. Vannak emberek, akik ezt a szenvedést életük végéig elhúzzák, mert úgy döntenek, hogy ők nem akarnak ebből felállni. Te is döntetsz úgy, én másképp döntöttem. Én úgy döntöttem, hogy én nem akarok szenvedni. Én nekem az élet ne arról szóljon, hogy szenvedek, hanem én föl akarok állni, és ezért kezdtem keresgélni a lehetőségeket, hogy mihez kezdhetnék abban az állapotban, ahol voltam. Azóta sok mindent tanultam és olvastam, és így találtam rá Einsteinnek egy mondására is, amely azt mondja, hogy egyetlen probléma sem oldható meg azon a tudatossági szinten, ahol keletkezett. Vagyis ez pontosan ugyanarra utal, mint amit itt az előző részben elmondtam, hogy ameddig önvádban, megalázottságban, szégyenkezésben, reménytelenségben, kétségbeesésben vagyunk, addig nem tudjuk megoldani azt a problémát, ami bennünket ide lerántott. Innen följebb kell jutnunk, ezért készítettem el ezt az egyszerűsített tudatszíntérképet, és próbáltam elmagyarázni, hogy működik, mert ez a megoldás. Amikor ebben az állapotban voltam, teljesen kibillentem az egyensúlyomból. Igazából sehol nem éreztem magam biztonságban. Ha az utcára ki kellett menni, már rám jött a pánikroham, minden bajom volt, nem tudtam, hogy mihez kezdjek. Feljött bennem az a kérdés is, hogy mi a baj velem, hogy nem vagyok elég jó, hogy nem vagyok elég neki sem, vagy a másnak sem. Miért választanak, vagy az én javaslatom helyett mondjuk, miért mást választanak mindig, amikor nyilvánvalóan nem annyival rosszabb, vagy sőt, időnként nem is volt rosszabb, és mégis megtörtént. És aztán rájöttem, hogy már megint megtetszik velem, és már megint itt tartok, ahol a múltkor is itt voltam, és egyáltalán miért is hagyom én ezt? Hogyan lehetséges, hogy én ebbe ilyen helyzetbe kerülök? Mai tudásommal már látom, hogy ezek a kérdések, ezek a bennem felmerülő dolgok, ezek mind az egyes csakránkat, a gyökércsakránkat, a biztonságérzettel, a családi mintákkal, a belső gyermek, illetve gyermekkori sérülésekkel kapcsolatos problémákból erednek, akkor ezt még nem tudtam. Akkor csak azt tudtam, hogy én ezt nem akarom, hogy én ebből ki akarok törni, én nem akarom így érezni magam, én csak azt szeretném, hogy nyugodtan azt az életet élhessem, amit korábban, ahol magabiztos voltam, ahol mindig meg tudtam tenni, amit én szerettem volna, és ehhez kértem az imáimban segítséget, hogy hogyan jussak előbbre. És akkor találkoztam először azzal, hogy gyökércsakra, vagy egyes csakra, és csakra harmonizáló zenék.
sőt, olyan zenék is voltak, amelyikhez azt írták, hogy subliminális. Nem tudtam persze ezeket, hogy mit jelentenek, úgyhogy mindennek utána olvastam, de azért elkezdtem őket hallgatni. A subliminális alámondásos zene tulajdonképpen az azt a tudatalatti énünket szólítja meg, aki miközben mi a zenét hallgatjuk, és a zenére figyelünk, közben a lelkünknek, vagy az elménknek olyan részével kommunikál, ami egy mélyebb tudati szinten van. És ez a subliminális zenék hallgatása, illetve általában véve szerintem a többi zene hallgatása is kezdett el indítani. Én ide teszek majd a link, vagyis a leírásba olyan linket, amit én magam is kipróbáltam, és azt gondolom, hogy hasznos lehet. Mert azért tudni kell például, hogy egy ilyen subliminális zenénél nem tudjuk, hogy mit mondanak. Nem értjük, nem vagyunk annak tudatában, és lehetséges, hogy teljesen más dolgot programoznak belénk, még akkor is, hogyha más nyelven történik ez. Ebben nem megyek bele, de az agyunk képes megérteni azokat, vagyis az agyunknak az a része, amire ezek hatnak, képes megérteni egy más nyelven elmondott szöveget is, hogyha olyan állapotba kerülünk, és a zene által tudunk olyan állapotba kerülni. Ezért így a subliminálisoknál különösen fontos az, hogy ki a szerzője, és honnan ered, a tudatszint miatt is, mert van, amelyik lefelé húz, még lejjebb, és van, amelyik hiába van odaírva, hogy aktiválja a sérült részeinket, pontosan ellentétesen is képes hatni, és ezért nagyon nem mindegy, hogy ki által készítetteket alkalmazzuk erre. Persze akkor én se tudtam ezt, most már később így úgy tűnhet, hogy okoskodok, csak így később olvastam még többet utána, és azt hiszem, hogy azért égi segítséget is kaptam, hogy nem nyúltam bele olyanba, amiben nem kellett volna, de ez lehetséges, hogy én azt az imáimnak tudtam be, hogy én úgy kértem direkt az ima segítségét. Miközben ezeket hallgattam és olvastam utána, arra is fényderült, hogy ezek azáltal hatnak, hogy bizonyos frekvencián rezegnek, bizonyos frekvenciákat alkalmaznak a bennünk lévő zenék, illetve mozgatnak meg bennünk azokat a frekvenciákat, amelyeknek a testünknek az a része működik, és ez volt az, ami elindít. És erre mondtam az előző videóban is, hogy ehhez nem kell semmi sem, csak az elhatározás, hogy minden nap meghallgatom. Amit még ehhez tudni kell az én esetemben, hogy én olyat is gyakran csináltam, hogy egész éjjel ment a fülembe ez a zene, Wi-Fi-re kapcsoltam a telefont, és egész éjjel hallgattam, mert annyira nagyon ki akartam kerülni abból az állapotból, hogy ilyen kvázi őrültségnek is, vagy tűnődő állapotokat is bevállaltam. A lényegen, hogy egy idő után azért kezdtem érezni a változást. Emellett elkezdtem olyan ételeket kívánni, amelyekben sok volt az gyökérzöldség. Például az édes burgonyát, a burgonyát, a sárgarépát, céklát, ezeket nagyon szerettem volna enni. Tehát bementem az üzletbe, és azon vettem észre, hogy már megint ezt viszem haza.
és nem tudtam, hogy miért, akkor nem tudtam, de nagyon jól esett, úgyhogy mindig meg is csináltam, és elkészítettem. És akkor ez a másik ötlet, hogy ezt lehet tudatosan is csinálni, nem csak az ösztönökre hallgatni, hogy ezeket a föld alatt lévő növényeket, növényrészekből készíteni az ételeket, sokat, gyakran, mert azok is valamiképpen azt a rezgést képviselik, amelyik a gyökércsakrának a szintjét emelik. És a következő ilyen trükk az az öltözködés. Az öltözködésnél a legjobb, a leghatásosabbnak nekem a piros színek, piros és fekete színek kombinálása az volt a legjobb, az volt a leghasznosabb, és valahogy egy idő után tényleg eleinte nagyon nehezen vettem fel, mert nagyon eltért a korábbi öltözködésemtől, de valahogy mégis vonzódtam hozzá, és mégis gyakran kivettem a szekrényből a nem túl sok piros ruhámat, de azért elkezdtem valahogy véletlenül egyre többet venni. És ezeknek az összessége hozta el azt, hogy egy idő után kezdtem érezni magamban a változást. Már elkezdtem a följebb lévő szintekre lépni, elkezdtem szorongani, elkezdtem, ugye ha emlékszetek a tudatskálára, az apátia, kétségbeesés, a reménytelenség után a félelem szintje jön, ahol a szorongás és az elzárkózás működik. Tehát ez elkezdett bennem, ez így egyre gyakrabban előjönni. Most már tudom, hogy ez jó jel, de akkor még nem igazán értettem. És ezzel párhuzamosan találtam rá az ásványokra. Az ásványoknak majd külön videót szentelek, mert azon túl, hogy milyen ásvány, azon túl azt is el szeretném mondani, hogy melyik és hogyan és milyen tüneteket tud produkálni, és mi az, amire figyelni kell. Szóval ott azért kicsit sok minden tapasztalatom lett, mint amit a könyvekben vagy bárhol le lehet írni. Nagyon sokat teszteltem őket, de alapvetően az első csakrához a vörös színű, a rubin, de ez egy kicsit drágább ásvány, de a vörös ahát és a vörös jáspis is nagyon jó. Az, aki még nem nagyon hordott ilyen ásványokat, azoknak ez a kezdő, ez nagyon jó, ez a vörös ahát és a vörös jáspis. A fekete ékszerek azok többnyire már azon túl, hogy földelést is megoldják, védelmi feladatokat is ellátnak, nagyon hatékonyak, viszont ott a fekete színűeknél tapasztaltam gyakran az egyéb, hát úgymond melléktüneteket, ami nem melléktünet, csak azt jelzi, hogy készen áll-e a szervezet, vagy nem áll készen arra, hogy egy olyan ásványt viseljen. Szoktatni kell, mint az új cipőt. Én legalábbis úgy csináltam, és akkor egy idő után már nagyon is össze tudtunk melegedni, de azért, mivel ezek ilyen sokrétűek, ezért ennek egy külön videót is szentelnék. És akkor itt most tovább megyek a következőre, mert hogy ez a kettő tulajdonképpen, ez a biztonságérzet, ez a belső gyermek, ez nem csak az első csakrát, hanem a második csakrát is érinti, és sokan úgy hallhattatok róla, mint szexcsakráról,
úgy lehetett róla hallani, mint szakrális csakra. Mind a kettő igaz, de igazság szerint az is megfelelő, hogyha úgy mondjuk, hogy kettes csakra. Szóval bármelyik megoldás, és ennek a színe a narancssárga. És minden ugyanaz igaz, mint amit az előbb elmondtam, tehát ugyanúgy lehet a kettes csakrára való aktiváló zene, az öltözködés, az ásványok, és a zöldségeknél pedig a narancsszínű zöldségek, de az előbb már ugye mondtam a sárgarépát, az édesburgonyát, de mindenféle, itt már a sütőtök is bejön az őszi időszakra készülve, tehát nagyon-nagyon támogatja ennek a rezgése. Ez mi ésszel így szerintem nem nagyon tudjuk ezt így összerakni, hogy van, de ez működik. Nálam mindenképpen működik. Az öltözködésnél itt a narancssárga színeknek az előtérbe helyezése, különösen vasárnap, ugye az a napja, és az szereti a narancssárgát is, de egyébként bármelyik nap itt a piros és a narancssárga színeknek a viselése az nagyon összhangban van ezzel a rezgésszinttel. Ásványoknál a narancssárga színűek, itt a karneol, mint ami legelterjedtebb, a borostyánkő, és még talán a citrin is ártani nem árt, mert ezek mindegyike már kapcsolódik a napfonat csakrához is, illetve a karneol a gyökércsakrához is kapcsolódik, tehát nem lehet csak és kizárólag egy csakrához kötni őket. A lényeg az, hogy a színük alapján azért nagyon jól be lehet azonosítani azokat az ékszereket, vagy ásványokat, amelyik csakrákon dolgozni akarunk. Tehát alapvetően ezek azok, amik könnyedén megtehetők, és egy idő után elkezdik emelni. És amit még fontos elmondani itt, fontosnak tartok, hogy elmondjam, ezek nem olyan csoda dolgok, hogy egy hét múlva már ki vagyok cserélve. Ezeknek 1-2 hónap mindenképpen szükséges, mert ez nem egy pirula, amit beveszünk, viszont úgy működik, mint egy pirula, hogy elkezdjük hallgatni, elkezdjük hordani, elkezdjük enni, és akkor egy idő után, ugyanúgy, mint a gyógynövények, szép lassan elkezdik kifejteni a hatásukat. Az ásványok között van olyan, amelyik viszonylag gyorsabban fejti ki a hatását, és például a borostyánk, ő viszont nagyon lassan, sokkal lassabban, de nagyon is mélyrehatóan képes változásokat behozni az életbe. Úgyhogy egyelőre ennyi, ez a 2 fő csakra, ami ilyen, vagy aminek az erősítésével ebből elindulhatunk fölfelé, ezen a tudatskálán, elkezdhetjük a tudatszintünket emelni, anélkül, hogy tudnánk róla, és a következőkben pedig akkor elkezdek az ásványokat veszem végig jobban, hogy melyik az, amelyik célszerű megvenni. Ilyen karkötőket ilyen 1500-2000-3000 forintért már lehet venni, tehát nem egy nagy beruházás. Az összes többi is mind olyan, hogy napi ilyen 5-10 perces odafigyelést igényel, tehát nem olyan érthetetlen és nem olyan megfizethetetlen dolgot, és amikor már lehet érezni, hogy már kevesebbet kesergünk, és a tudatskálán lehet majd figyelni, hogy mi az, ami ezen a téren, amiben ezt sérelmet szenvedtük, ott változik, na akkor lehet majd tovább növelni és tovább menni.
és még más dolgokat is bevenni, de addig ezek nagyon is hasznosak ezek a dolgok. Nekem biztosan használt, most már látom a tudományos, illetve tudomány által is megmagyarázott dolgait. Úgyhogy jövök az ásványokkal, és azokról valószínűleg külön-külön és bővebben, mert rengeteg minden van, amit el lehet róluk mondani, amit lehet figyelni velük kapcsolatban. Úgyhogy köszönöm szépen, aki meghallgatja, és megírja a véleményét, hogy működik-e vagy sem. Aki meg nem így gondolja, azt köszönöm szépen annak is, hogy meghallgatja. Ez az én személyes véleményem, személyes tudásom. Ezt így összefüggésben még sehol nem találtam, vagy találkoztam. Külön-külön sok mindent, de ezt én így raktam össze. Elképzelhető, hogy csak nálam működik, kevés az esélye, de ha neked ebből más ötleted jött, akkor az is nagyon jó, és próbáld ki, és csak biztatni tudlak, hogy gondolkodjál rajta, hogy mi a hülyeség abban, amit én mondok, mert ez azt jelenti, hogy beindult nálad a kreativitás, a 2. csakra elkezdett jól működni. Ebből is lehet tudni, hogy amikor elkezdünk meglátni lehetőségeket, akkor aktiválódott a 2. csakránk. Egyébként pedig amikor nem jól működik, akkor hát kilátástalannak tűnnek dolgok, nem jönnek az ötletek, nem talál meg a lehetőség, ugyanúgy, mint ahogy tegnap mondtam, hogy nem tud beérkezni az az információ, mert mi nem vagyunk rá készen. Köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok, sikeres alkalmazást és mindent. Sziasztok!